ellenére, hogy már most sokadik ilyen beszélgetésen vesznek részt, és valószínű, hogy már sokszor elmondtak bizonyos információkat, ez itt ülő közönség számára megint minden új lesz. Ezért arra kérem Önt, hogy kicsit ranzolja föl és indokolja, amennyiben lehet, hogy miért pont most 2015-ben erősödött föl ez a migránsválság, hiszen jó migránsokról, vonulásukról, dolgaikról már az előző években is azért hallottunk a hírekben sokat, de 2015-ben azért ez rapid módon felerősödött, fölgyorsult, és végig kísérhetünk a folyamatokat a korányától kezdve, és kiegészítve ezt a kérdést, én ott voltam az ősz folyamán az első ilyen találkozónk után, és ön akkor elég sok mindent prognosztizált, ebből az én meglátásaim szerint sok minden teljesült is. Tehát megkérem, hogy akkor legyen szíves értékelje ezt az időszakot, ezt a folyamatot, ami a múlt évben történt egészen, bezárólag a tegnapi nap fejleményeivel. Kezdjük jó estét kívánok, nagyon szépen köszönöm, hogy meghívtak, és nagyon szépen köszönöm, hogy a elnök úrral együtt szerepelhetek. Én külföldi vagyok, de azért véleményen elmondhatom, remélem, hogy elmennek szavazni, és remélem, hogy arra a pártra szavaznak, amelyikre én most gondolok. Az életrajzom teljesen nem stimmel, tehát nagyon nehéz elkezdeni, hogy olyan nincsam ki, de néhány dolgot azért kijavítani, de is Wikipédia ezek szerint nem fontos. Idegenvezetés. Én egy elég szűrös kölyök voltam, érettségemen kirúgtak, honvédségi hadbíróságot ültek, tehát voltak apró problémáim az életben, és elsős egyetemistaként bementem az egyetemre, és ki volt éve egy papír, hogy öcsi gyere idegenvezetőnek. Mondom, letegeznek, elmegyek, és kiderült, hogy szeptembertől májusig van minden évben az idegenvezető képzés. Én elmentem olyan november körül, és kiderült, hogy heti kétszer van képzés, és a harmadik képzésnél valaki hiányzik hivalóvá. Nálam az első 15-20 hiányzott, és kiderült, hogy mindenkinek van egy kis könyve. Nekem nem volt, hát honnan lett volna. Tehát én 20 éves nagyfiú voltam, egy kis 18 éves pecséttel, a öcsi pecséttel. Nem az, hogy 4 éves, tehát a mai fejemmel már nem beszélnék ki. A srác belevont, és egy akkor nyugdíjban levő, nekem néni, egy hercegnél levő hölgy, a vonatúrizból csinálta a magyar idegenvezetőképzést. Hát mondták, hogy kijön a hercegnél, mit várja meg, hát ő is kirúg, elmegyek. Nő azt mondta, hogy legközelebb, ha meglátnak, lesz olyan semmi, csak vigyenek be. Legyen egy hónap múlva elmentem, tehát elég érdeklődő voltam. Bevittek, a hölgy kiállított ennél, és sokkal többet tanultak akkor idegenvezetést. Azt mondtam, ő, nézzük meg ezt az embert, ebből Magyarországon bárki lehet idegenvezető, soha kivalóban. Jó, az korrekt volt. És elkövette élete legnagyobb hibáját, azt mondja, hogy őszintén mondjam meg, miért nem járt ide. 20 éves voltam. Minek járjak, többet tudok, mint aki itt tanít. A mai fejében ilyen baromságot soha nem mondani. A levető megállt, jó különbizottság előtt vizsgáztatjuk. Most ez nem hatott meg, mert az érettségemen is összehívtak miattam egy különbizottságot. Plusz tudtam, hogy lehetetlen olyan kérdezni, mire tudok válaszolni. Fogalmam nincs semmiről. Elmentem a bizottsághoz vizsgázni. És erre föltették a kérdést, hogy látom a szovjet-japán kapcsolatokat. Most hát nemzetközi szakos voltam, hát ez egy rossz kérdés. Állítólag keresztül tettem a lábam, 30 percig elemeztem annak idején az orosz-japán vagy szovjet-japán kapcsolatot, mondtam, hogy nem túl pontos a kérdés, de azért válaszolok, megint megállt a levegőt. Csak azt mondták, hogy a tudásom és a nagyképűségem arányban van, szerintem nem volt, és nem így tudásom nem volt, átengedte, így kezdődött. Második megjegyzés, behívták az Expressbe, az akkor egy ifjúsági utazási iroda volt, azt mondták, hogy azt hallották, hogy értelmes vagyok, de nagyon nagy a pofám, ki kéne menni Jugoszláviába, de normál rendben meg kivenni is helyeig. Ha megoldva maradhatok, ha nem ki vagyok róla. Kimentem a keletibe, örjöntek az emberek, a magyarok mindig mindent előre tudtak. Figyeljenek ide, annyira fejlődött 20 forintot. Ezzel messze először a korom, 50 éve volt a helye, bementem a vasúti főnökhöz, számra nem kell hagyó helyegyet. Pali lesállod, szóval értsem meg, hogy helyegy nincs, de ha odadom a pénzt, fölcsakol egy üres vasúti kocsit, megállapodtunk. Tekkel megtudta Belgrádi, onnan már 20 éve Dubrovnikig, és én maradtam, és így kerültem Jugóba, és baromira élveztem. Körülbelül 40 nyarat voltam lent, rengeteget álmodok arról a faluról, úgy hívják, hogy Szerceó 24 volt, nagyon hiányzik pont életrajz. A Kossuthon tanítottam,
Én elvégeztem 72-ben a közgáz, 74-ben doktoráltam, utána történelmi szak, 86-ban kandidáltam, utána megcsináltam 96-ban a professzorit, utána elvégeztem a NATO legmagasabb iskoláját, és elvégeztem a Német Vezérkari Akadémia, Hamburg Philipps Akadémiai kurzusát, így fontos. Közgazdasági ügynökség. A HM létrehozott egy tanszéket a közgázon, amit én vezettem, képeztük a srácokat és vittük el pénzügyes, számíteles, logisztikai tiszteket a hadseregnek, tényleg oda tartoztunk, tehát közgázon voltunk. A adatokat hagyjuk, mert semmi nem stimmel. Akkor most válaszolnék a földnek. Migráció. Migráció az emberi földtörténelemben mindig volt. Elmondanék néhány dolgot, és 1848-tól 1945-ig Európából sok volt a kivándorlás, mint bevándorlás. Második világháború 12 millió német jött vissza Németországba. Ez a történelem egyik legnagyobb mozgása volt Európán belül. Szörnyű nehéz dilemmákkal. Ha bármire kérdeznek, elnök urral válaszolni fogunk bármire. Következtetés. 57-ben létrejött az Európai Unió jogerőgyi a római szerződés, munkaerőre van szüksége Németország vendégmunkásgázterveiben onnan. Dél-olasz, görög, jugoszláv, később spanyol, stb. Az első generáció, aki bejött, fiatal volt, integrálódni akart, dolgozni akart, nyelvet tudott, vagy nyelvet tanult. Ma a migránsok 4.-5. gondolata jön, nem akar integrálódni, és nincs rájuk szükség. Én az elmúlt 24 órát is végignéztem, hogy mi történt migránsügyben. A Merkel azt mondta, hogy február végéig határidőt, hogy módosítja az álláspontját. Az osztrákok tegnap bevezették az éves kvótát 32.500 fő. A svédek befogadtak 160 000 embert, bejelentették, hogy Svédország megtelt, lezárták a dán határt. A dánok egyet örültek, lezárták a német határt. A németek lezárták az osztrák határt, az osztrákok a szlovén határt, és megy visszafelé a botrány. Magyarország történelmi szerencséje, hogy temetettük be a migránsokat. Ez egy óriási dolog. Engem rengetegen megutáltak, mert 9 nappal előtt mondtam, hogy falat kéne építeni, mint ahogy a magyar kormány mondta. Utána néhány liberális újság kőkeményen nekem jött, fogytam 9 kilót, túléltem, mindig elmondom, hogy hülye haverjaim azt mondják, hogy milyen jó neked, ha nem mennek neked, és akkor nem folysz le. Tehát ezek ilyen elég nehéz dolgok. A lényeg, én nagyon szépen köszönöm, hogy meghívtak, a migráns kérdés kőkemény. Észak-Afrikán keresztül jönnek az afrikai migránsok, de ugyan elég sok ember közel-keletről, ez Líbia. Nincs központi kormány, miután Kadhafit legyilkolták, mert volt olyan most komoly bejelentett, hogy ő fizette a francia köztársasági elnök sárközi kampányát. A másik vonal, az úgynevezett balkáni vonal, Törökország, Görögország és onnan föl. A török politika alapvető célja, hogy Európa gyengítése, ha lesz kérdés, nem összesen átérek a törökökre. A görög embercsempészbandák feje azt nyilatkoztak kb. 5-6 nappal ezelőtt, ha Erdogan akarná, egy nap alatt megállítaná a migráció, nem akarja, egyetértek vele. Köszönöm szépen. Megengedik először én sem kérdésre adott választ mondanám, hanem az életrajzommal kapcsolatban nyilván nem beállnak ez a hiányossága vagy bűne, hanem rosszul volt odaírva. A születésemmel kapcsolatban van ezek szerint egy hibás adat, akár a honlapunkon is, de nem az, hogy megszülettem, mert itt vagyok, úgyhogy ez evidens, hanem a helyszín az nem Apáca Szakállas, hanem Ekecs. Ez egy falu Dunaszerdahelyen, földrajzi szempontból észak-irányban az utolsó falu, utána Komáromi járás következik, üzemjára azért jártak, erre tudják, hiszen nagyközségről van szó, amit valamikor a 60-as években két falut egy önkormányzat alá tették, Ekecset és Apáca Szakállas, és én Ekecsen születtem, nem Apáca Szakálloson, de ez egy nagyon komoly kérdés ezen a településen. Tehát a gyerekkoromban minden egyes foci csapat úgy járt fel, hogy ekecsiek az Apáca Szakállosiakkal szemben, minden egyes grundverekedés úgy volt, hogy az ekecsiek az Apáca Szakállosiakkal szemben, sőt minden egyes osztály az iskolában úgy volt, hogy az A-sok voltak az ekecsiek, a B-sek az Apáca Szakállosiak. Az én édesapám iskolaigazgató volt, és mivel az Apáca Szakállas volt a kisebb része a falunak, mindig úgy érezték, hogy el vannak nyomva. A jó apám ezt kompenzálni, helyrehozni engem beiratott az Apáca Szakállasi iskolába. Ekecsről származó ember voltam, gyerek voltam, még egyszer minden grundverekedés a két csapat között volt, teljesen két tűz közé kerültem. Volt mit csinálnom, hogy ne legyenek meg se az ekecsiek, se az Apáca Szakállasiak egyszerre legalább.
nővérem, aki 7 évvel idősebb, meg szeretjük egymást, azt mondta, hogy neked van politikai érzéketed, ott alakult ki annak idején a alapiskolában, mert József az így iratott oda be. Na, de a kérdésre visszatérve, miért most? Talán úr gondolatai mellé még néhányat felsorakoztatnék. Egyrészt ugye volt az arab tavasz, amikor bizonyára nem ösztönös erők robbantották ki azokat a változásokat, amik elindultak Tunéziában, Algériában, és folytathatnám, Líbiában elsődlegesen, vagy Egyiptomban, a Közel-Kelet egyéb más országaiban. Mindenki nagy örömmel nevezte ezt arab tavasznak, de látható volt, hogy a tavasz az megjött, a nyár az elmaradt, mint hogyha utána rögtön ősz meg tél következne. Az a elképzelés, hogy az arab államokra ugyanolyan könnyedén lehet a demokráciát átültetni, mint ahogy ez történt Közép-Kelet-Európában, vagy esetleg Japánban, vagy más helyén a világnak, az ugye elég világos volt, hogy nem fog sikerülni, ennek ellenére történik erre több kísérlet is, nem nagy sikerrel. A másik ok, ami ettől még prózaibb, az az, hogy a tavalyi év elején mindenfajta bejelentés nélkül felére csökkentették a nemzetközi szervezetek, például az ENSZ, azt a csomagot, amit a menekülteknek adtak. És ezzel a fejadagokat is felére csökkentették. A tavalyi év elején elég nagy hideg tél volt, szintén február-márciusban, és senki nem szólt, hogy kevés a pénz, senki nem szólt, hogy miért, egyszerűen csak kevesebb ennivalót kaptak, kevesebb lehetőséget kaptak, kevesebb lett a meleg, kevesebb lett a sátor, és folytathatnám mindazoknak, akik özönlöttek ki Szíriából, vagy éppen Afganisztánból Törökország felé. Az, akik a leginkább elmarasztalták Magyarországot akkor, amikor a kerítést fölépítette az Orbán kormány, azok voltak a felelősei annak, hogy felére csökkentették ezt az adagot. A mai napig nincs számonkérés, hogy ez miért így történt. A mai napig ott vannak ezek az emberek az ENSZ, különféle tisztségeit betöltik, és a mai napig nincs válasz rá, hogy miért történt ez. Tehát valakinek szándékában áll kiváltani ezt a vándorlást. A következő dolog, amiről említést kell tenni, hogy kinek segített végül is ez. Ez egy kicsit a spekulatív terület, amit most mondok, de általában is nézzük. Az orosz-ukrán konfliktus, illetve Ukrajnának keleti régióiban zajló polgárháború jelentős mértékben kikerült a köztudatból, kikerült a médiákból, annak köszönhetően, hogy elindult a migránsáradat Európa felé. Ki okozta, illetve ki volt a legnagyobb fölbújtója annak, hogy Oroszországgal szemben szankciók legyenek, a Krími félszigeten történt orosz katonai behatolás után, hát európai államok jelentős része Egyesült Államok. Nyilván Oroszország részéről ez egy jó eszköz volt, hogy gyöngíteni Európát, ezzel a migránsáradattal belső feszültségeket okozni, és ez valahol sikerült. Ezzel nem azt akarom mondani, hogy oroszok állnak mögötte, de jól jött az oroszoknak, hogy ez így történt. Azért is nehéz azt állítani, hogy nekik közvetlen ráhatásuk volt, bár miért ne, mert később ugye láthattuk, hogy a törökök lelőtték az orosz repülőgépet, amikor ugye mindenkinek a hátán a hideg futkosott, mert Oroszország állítólag ugye a világ második legnagyobb hadseregével rendelkezik, a legerősebb, törököké pedig ugye 9.-10. Tehát nem két akármilyen ország feszült és feszül egymásnak a mai napig. Tehát nehéz elképzelni ezt, hogy itt valami csöndes összekacsintás lett volna az oroszok és a törökök között ebben az ügyben, de tényleg is való, hogy Törökországban csökkent a hajadat, csökkent a támogatás, Oroszországnak pedig jól jött, hogy elindult Európa felé ez az áradat, mert abban a pillanatban nem az ukrán válság volt az elsődleges, amiről beszéltek, hanem ez a bevándorlás. Úgyhogy több oka van ennek az egész folyamatnak, de kétségkívül, hogy egy rendkívül kritikus dologról van szó, amelyet Európa nem tudott kezelni. Talán valamikor az ősz végén kezdtük ezeket a fórumokat, és akkor még arról beszéltünk, hogy ez mekkora hiba, ezen változtatni kell, ami Európában zajlik. Most azt látjuk, hogy lassan, de biztosan minden európai politikus változtat azon, amit még ősszel mondott. Ez így jó, és nyilván a fórum végére jutunk majd odáig, hogy azért Európában megvan a korrekció lehetősége, de az is biztos, hogy aki előmegy, ugye ezt általában katonaságnak szokták mondani, aki előmegy, ezt képen törlik, aki hátul megy, ezt meg hátsóba rúgják, aki előmegy, azt képen törölték, ebben az esetben ugye Magyarországról van szó, mindenki óriási kritika alá helyezte, a magyar kormányzatot most pedig látjuk, hogy általában, hát ki nem mondják, ki nem is mondják, de igazat adnak neki. Én most mindjárt elején azt mondom, hogy a határok külső lezárása az egyedüli megoldás, és
Szíriát, Afganisztánt, vagy éppen Irakot. Ott azon a helyen, tehát a környező országokban, vagy pedig Európa első állomásában kell tartani a migránsokat, ott kell nekik segíteni, mert az ilyen jellegű bevándorlás óriási problémákat okoz nekünk, és gondolom erre még visszatérünk. És a legelején kanyarodjak, viszont az itt elhangzott, hogy voltam külügyi államtitkár, most némi iróniával mondom ezt is elnézést, hogy a migránsválságnak azt köszönöm, hogy végre beszélhetek arról, hogy mit csináltam a külügyminisztériumban, hogy eddig a kutyák nem érdekeltek, csak az európai politika. Azt, hogy én voltam az arab országokban, voltam Afrikában, hogy igenis foglalkoztam fejlesztési támogatással, majd erre később visszatérek, és néhány fényképet is szeretnék önöknek bemutatni ezzel kapcsolatban. Ez nem volt téma. Most egyszerűen végre el tudom mondani, hogy én láttam a menekülttáborokat, annak idején voltam ott, sőt, vittünk segélyt is, és az ott összegyűjtött tapasztalatok alapján merek kiülni a tanárok mellé, és merek erről a témáról azért néhány gondolatot elmondani. Köszönöm. Köszönöm, egyetértek, de fölírtam 4 szót. Arab tavasz. Kérem, az arab tavasz 4,5 év alatt, és a elnök úr sajnos jól mondta, egyetlen stratégiai céljást nem ért el. Érdemes lenne végigmenni, hogy egyetlen ország van, ahol minimális sikert ért el a Tunézia. Egyébként sehol semmi. Második. Európában volt egy olyan iszlám vezető, úgy hívják, hogy Bashir Tibi, aki azt mondta, hogy megteremti az európai iszlámot és a keresztény és muzulmán kultúra összeolvadását. Kirögtek, megszönkrétezték, kifügyülték. Tehát ez a koncepció nem jött be, én csak vázlatot mondok, a harmadik megjegyzés. Szeptember 11 után az amerikaiak meghívták a világ 15 legjobb tudósát egy vitára a jövőről, és ebben benne voltam. Én nem akartam kimenni, nem vagyok a 15 legjobbak kimentem. És az amerikaiak következőt mondták, 15-en voltunk a világból. Túloldalon ült a CIA, külügy, Pentagon képviselők. Azt mondták, hogy ők most szeptember 11 után a világot, amerikai vitára a muzulmán világot demokratizálják. Marokkótól Indonéziáig. Mit szólunk hozzá? 15-ből 15 azt mondtuk, ez egy baromság. Azt mondták, rendben, köszönjük, kifizetik a számlákat, de megcsinálják. Következni Irak, Szíria, Afganisztán is lehet sorolni. És az utolsó megjegyzésem, hogy itt elhangzott a krimi háború. Ez egy hihetetlen érdekes dolog. Egyetlen elmét hogyan ér ki. A nyugati hírszerzés, melyik nem rossz, nem tudta, hogy az oroszok bemennek a Krímbe, mert az oroszok írógépen írták az üzeneteiket, és futárok vitték. Visszamentek nagyon hosszú időt a történelembe, ettől kezdve a modern nyugati hírszerzés nem tudta őket lehallgatni. Ennyi köszönöm. Köszönjük szépen! Következő kérdésem mindkét vendégünk felé következőképpen hangzana. Nagyon sokan nézzük a Magyar Közszolgálati tévét, és az első kézből kapunk információkat a nyáron, amikor a legnagyobb menekült áradat volt, és már egész Európában körülbelül 1,3 milliónál tartta, vagy már közel 1,5 milliónál is a beérkezett menekülteknek a száma. És nagyon sokan képet látunk, hogy ezek a menekültek nem úgy festenek a képen, mint egy igazi menekültek lennének, tehát mobiltelefonok, ruházkodás, az étel, és hát nagyon sok ilyen hír is volt, hogy mennyi pénzt vesznek fel az automatákból, mennyi pénzt hol költenek kerékpárokra, ugye a vajdaságban, és így tovább. És hát akkor felmerült egy ilyen dolog a médiában, hogy irányított dolog ez. Nagyon sok már több ezer, több tízezer, több euró, dollár található, és hát minden egyes menekültnek nem lett olyan háza, vagy valami eladták volna a vagyonkat, és hogy azzal mennek Nyugat-Európába. Tehát ez az irányított dolog, ez állítólag, hogy megalapozott-e önök szerint ezt szeretnének felül. Köszönöm szépen. Menekültek. Alapvető különbség van az afrikai és ázsiai menekültek. Az afrikaiak általában sokkal szegényebbek. Az afrikai útvonal általában az volt, hogy Líbia után hajóval Lampedusa. Ezt a vonalat az olasz miniszterelnök fel akarta számolni,
Hosszú a történet, nem megyek bele, máig nem tudta a 3 lépcső stratégia, a hírszerzés, hajók elfogása, csempészhajóti a földközi tengeren, migránsok kimentése, hajók elsüllyesztése, partra szállás Líbiába. Hihetetlen érdekes a stratégia, nem tudtuk megvalósítani Európa sajnos katonai alapozósa nélkül, míg egy líbiai partra szállásra sem alkalmas kerékpár. Átmentem a nejemmel egy éjszakát magyar kanizsában vajdaságban megnézni a migránsokat. Rendkívül érdekes volt, amit elhangzott igaz. Jelentős részük bement a helyi bankba, kivett annyi eurót, ami neki kell, és nem tovább. Nagyon érdekes volt, hogy magyar kanizsától határ pár kilométer. A szegény emberek elindultak, a módosabbak vettek általában 100 euróért egy kibicikliztek, majd ott ledobták, a kereskedők összeszedték, másnap újra eladták, akik jól éltek, azok pedig kimentek taxival, döbbenetes volt látni, zárójel. Magyar részről lámpával jeleztek, hogy mikor lehet jönni, mikor nincsenek ott a rendőrök, katonák, döbbenetes volt látni. Kitámogatta a migránsokat. Ez ma nem bizonyítható. Nyilvánvaló az, hogy itt elhúzott, hogy egy erős Európa senkinek nem érdekel. Tény az, hogy bejött Európába tavaly elképesztő mennyiségű migráns, ez egy döntő része gazdasági migráns. A legutolsó fölmérések szerint itt van nálam a táskába, ki tudom venni. A Svédországban bement irakiak, szírek, irániak, fekete-afrikaiak, 98%-ának semmilyen papírja nincs. Na most ettől kezdve azt mondta, amit akar. Kiküldte őket, részint a szíriai polgárháború, nyilván ebben a világpolitika van. Mondok egy nagyon rossz példát. Egy fekete-afrikai azt nyilatkozta pár hete Bécsben, hogy az amerikai titkosszolgálat fizette az útját. Semmilyen bizonyíték nincs rá, de olyan USA-ellenes érzelem van a világon, hogy a világ összes nagy hírügynökséggel leközölte ezt a jelentést, mint tény. Semmilyen tény nem támasztja alá. Lehet, hogy így volt, lehet, hogy nem. Soros Mihály nyilatkozata köztünk szóval nem volt sem bölcs, sem szerencsés, ahogy én gondolom. De tény az, hogy a migránsáról megindult. Évekkel ezelőtt is voltak migránsok. Csak az elmúlt években az előző évhez képest mindig 4-szeresére nőtt a migránsok száma, és 2015 volt az az év, amikor Európa megtelt. Utolsó megjegyzés. Hova törekednek a migránsok? Ausztrália. Egy ember nem megy be, csak akit fölvesznek. Aki hajóval jön, hajót elfogják, adnak vizet, élelmiszer, benzin és pénzt a kapitánynak, aki vigye a migránsoknak Indonéziába. Gazdag arab országok senkit nem fogadnak be. USA, 2 osztrán-déli északon Kanada, 2 délen Mexikó, 2500 km fal és tűzparancs. Az egyetlen célterület, amelyik képtelen megvédeni önmagát, az Európa, USA. Kérem, az USA mindig elmondja, hogy 80 000 embert veszett föl évente. Igen, de egy döntő része Közép- és Dél-amerikai, Nagy-Britannia. Föl fog menni 20 000 migráns 5 év alatt. Igen, de egyesével ő válogatja ki a Szíria környéki menekülttáborokba fiatal, tehetséges, nyelvet tudó diplomás. Ez nem az átlag migráns. Nekem nagyon fura, és ezzel befejezem, hogy én nézem mindig a német híradókat. Volt a migráns, aki azt mondta, hogy Szíriában orvos, professzor. Oké, hol a papír? Hát papírom nincs. Hát azért így kevés ember lesz, aki a késsel alátekszik. Pont. Az embercsempészekkel kezdeni is, amikor nyáron Pásztor István, a Vajdasági Magyar Szövetség elnöke itt volt, és egy közös fórumot tartottunk, akkor már tömegével jöttek a migránsok délről. Azt mondta, hogy Vajdaság soha nem volt ennyire biztonságos, mint most. Mert minden bűnöző elment embercsempésznek. Mert kevésbé veszélyes és jobban fizet. Ők ott élnek, tehát nyilván a saját tapasztalatát mondta el, azt mondta, most kint lehet adni a biciklit, nem kell bezárni az autót, egyszerűen megszűnt a bűnözés Szabadka és környékén azokban a napokban, amikor ez az áramlás, a migránsok bejövetele volt, leszámítva persze pont azt az útvonalat, ahol maguk a bevándorlók érkeztek. Ez azért nagyon fontos, mert ezzel lehet tenni. Lehet, hogy az embercsempészeket nem tudja Európa ellenőrizni Észak-Afrikában, Törökországban és más helyeken, de a mai Európa területén, ahol mindenki az Európa Uniós tagságért küzd, vagy már megszerezte,
akkor egy egységes jogi norma alapján, amelyet Európa elfogadna, akkor fel lehetne lépni sokkal szigorúbban az embercsempészek ellen, közösen, mint hogy ez most történik, de nem foglalkozik ezzel Európa, hogy ezt elfogadja, már pedig kellene. Nagyon szigorú úgynevezett aki kommunitért kellett annak idején teljesíteni, hogy az Európai Unióhoz csatlakozzunk, amiben rengeteg előírás volt. Ugye már híres és hírhetté vált az uborkának a mérete, meg egyéb ilyen dolgok, amik mind európai normával szabályozottak, de az, hogy az embercsempészek ellen legyen egy európai föllépés, egy kódex, egy törvény, egy legislatív norma, olyan nincs. Mindenki külön-külön van, egyes országokban természetesen, de amit most ez a kor megkívánna, arra Európa mai napig nem reagál, pedig reagálhatna. Jean-Claude Junckernek lehetne ez egy feladata, hogy ezt elfogadja, és nyilván ezt el kellene fogadni Szerbiának, Macedóniának, mindenkinek, mert mindenki az Európa Unió felé igyekszik, tehát a jogi normák közé be kéne tenni. Az iszlám állam jelenléte ugye ez egyik fő ok, miatt káosz és zűrzavar van a Szíriában, Afganisztánban és Irakban. Az iszlám állam 2014-ben jött létre, a homokból kinőtt egy hadsereg. Hihetetlen dolog, ugye, hogy egyik napról a másikra, amíg ott van az amerikai hadsereg, ott vannak a britek, és folytathatnám, addig nem tudunk róla, vannak tálibok, van Al-Qaida, de iszlám államról nem tudunk, egyszer csak kinőtt egy iszlám állam nevezetű szervezet, amely ma egy Nagy-Britannia nagyságú területet tart ellenőrzés alatt, komoly fegyverzettel, komoly finanszírozással, mert hát ezt azért valakinek finanszírozni is kell, költségvetése van. Honnét lehet pénzt szerezniük? Hát az elfoglalt területen kitermelt olajat eladják, tehát valaki meg is vásárolja. Nyilván, aki megvásárolja, az együttműködik az iszlám állammal. Rengeteg olyan terrorizmus elleni dokumentum van a világban, ENSZ égisz alatt elsősorban, amelyet az egyes országok ratifikáltak, de ezek szerint nem tartják be, mert terroristákkal kereskedni nem szabad. Mégis valaki kereskednek vele. Vannak sejtések, talán a szunita országokról lehet szó, hiszen az iszlám állam is a szunita államnak radikális szárnya, tehát Szaúd-Arábia, tehát Törökország például, ennek utána lehetne nézni. Az Európai Unió szorgalmazhatná, hogy vajon hogy működik a finanszírozása az iszlám államnak, mert ha nincs pénz, akkor nincs hadsereg sem. De nem ez történik, hanem azzal foglalkozunk, hogy valamifajta áltolerancia és álhumanizmus alapján hány embert fogunk befogadni ezekből az országokból. Nem azzal foglalkozunk, hogy Szaúd-Arábia, ha ez így igaz, akkor ne vásárolja az olajat tőlük, vagy ne segítsen őket abban, hogy el tudják valakinek adni, hanem fogadjon be menekülteket Szíriából, ma nem fogad be egyébként Szaúd-Arábia egyet sem. Ez is egy olyan terület, amely az Európai Unió foglalkozhatna, és nem teszi. Talán említette, hogy a gazdasági nyilvánosságot én nagy érdeklődéssel figyeltem, hogy a szlovákiai pártok némelyike azzal ütötte el az egész felelősséget, hogy fogadjuk be a politikai jellegű migránsokat, a gazdaságokat meg ne fogadjuk be. Hát ez egy jó hangzó mondat, nyilván, csak ez egy hamis mondat. Ez egy félrevezető mondat. Ugyanis ma egész Szíria területén háború van, mindenki tehát politikai menekültként érkezhet ide. Egész Irak területén háború van, mindenki politikai menekültként érkezhet ide. Sőt, Afganisztánra is érvényes ez a gondolat. Nem beszélve arról, hogy milyen könnyű jelen pillanatban szír papírokat szerezni, vásárolni észak-afrikaiaknak. Mi nem tudjuk majd megkülönböztetni, hogy melyik arab tájszólást beszélni ugye a határnál, mert nem fogjuk tudni megkülönböztetni, hogy ez most a szíriaiak közül egyik, vagy esetleg a marokkóiak közül egyik. Azt mondja, hogy én szír vagyok, úgy néz ki, olyan a bőrszínen, beszél arabul, nincs olyan európai, aki ezt pontosan megállapítaná, hogy így van, vagy nincs így, tehát ne higgyenek annak az állításnak, és azoknak sem, akik azt mondják, hogy mi majd elkülönítjük, hogy ki a gazdasági bevándorló, meg ki a politikai bevándorló. Ma mindenki politikai bevándorlónak könyvelhető el, az ENSZ dokmányok szerint is, akik ide érkeznek Szíriából, Afganisztánból, Irakból, ezért ismétlen még egyszer azt, amit mondtam, nem ez a megoldás, és szerencsére Európa most már efelé halad. Novemberben még csak, mikor együtt voltunk a fórumokon, még csak hangosan fohászként mondhattuk ezt ki, de úgy látom, hogy azért a dolgok efelé haradnak, hogy vagy a külső határát zárja le Európa, és ott hozza létre menekülttáborokat, vagy pedig Európa Unión belül a Schengen szétesik, mindenki létrehozza a saját kis ellenőrzését, de mi nem minden Európai Unióhoz akartunk csatlakozni. Nekünk nem ez volt a víziónk, nem ez volt az elképzelésünk. Mi egy szabad, nyitott Európához akartunk tartozni, és ha minket jól, megcsuklóztattak a csatlakozáskor, akkor ne hagyjuk ezt szétverni csak úgy egyik napról a másikra, hanem ehhez ragaszkodni kell. Ezért jó egyébként, hogy elindítottuk a petíciókat is, mert az emberek véleményt tudnak hozzáformálni, és így kell, minden vélemény fontos.
Az is fontos, hogy már több mint 65 000 ember aláírta kötelező kvótákkal szembeni petíciókat és a helyi referendumokat támogató petíciókat. Ez is mutatja, hogy az emberek számára ez nem közömbös téma, és a véleményformálás Európában jelentős. A véleményformálást nem csak Pozsony felé kell elvégeznünk, vagy esetleg más országok felé, hanem Európai Unió felé is el kell tudnunk végezni, el kell fogadni, hogy mi Európai Uniós polgárok vagyunk, és ha van véleményünk, akkor a petíció kapcsán Brüsszel felé is nyugodtan elmondhatjuk, van EP képviselő, ő is elmondhatja azt, hogy emberek ennyien aláírták már, pedig egy kisebbségi párt kezdeményezte, egy aláírás talán még sosem nem gyűjtöttük össze, mint most. Ez azt jelenti, hogy az emberek érzik ennek a súlyát, jól lenne, ha Brüsszelben is éreznék. Engem most azt hiszem, hogy nem vagyok egyedül, amikor azt mondom, hogy különösen érdekel ebben az egész történetben Németország szerepe. Hiszen mindannyian tudjuk, hogy Angela Merkel kancellárasszony jóformán hívogatta, meghívót küldött a migránsoknak, és azóta azért az ősz, illetve a nyár óta nagyon komoly történetek, események történtek, akár a párizsi terrorcselekményekre gondolunk, akár a kölni szilveszterre, és hát elsősorban Kamal urat is kérdezem, mert őt már hallottam nyilatkozni erre a témára, hogy Merkel asszony ennyire naív lenne? Tehát ez a részemről is egy naív kérdés. Mi az oka Németország? Tehát ez viszont őszintén mondom, hogy számomra tényleg érthetetlen, hogy Németországnak ez volt, és ilyen az álláspontja, amilyen, és hová fejlődik ez? Esetleg mi a véleménye Merkel asszony politikai jövőjéről? Köszönöm. Egy megjegyzés a korábbihoz. Persze, hogy nem beszél mindenki az iszlám állam kőolaját, hiszen a világpiaci ár 10-20%-áért adják el. És elnézést, a pénznek nincs szabad. Itt a elnök úr elmondott mindent. Én alázom. Elsősorban a törökök. Igen, célszerű Erdogát megmutatni. Jelenleg a nyugat azt mondja, hogy Erdogán olyan, amilyen, nem. Magyarul kiállunk mellette, holott valamennyien tudjuk, hogy hazudik. Ki veszi meg még az olajat? Assad, Szíriának kell olaj. A saját olaját veszi vissza az iszlám államtól, célszerű ezt kimondani. Nem, mert ha Assad eltűnik, ami a török cél, még nagyobb káosz lesz. Most válaszolnék a kérdésre. Kérdés úgy hangzott, hogy lehet el. 3 megjegyzésen, vagy nem is utána válaszolt. Az, hogy ezzel arab érészeden, elvileg egy arab nemiek alap volt. Szilveszterkor végigcsinálja mindazt, ami, ez egy dolog. Hogy január 4-e 19 óráig a német közszolgálati televízióbeszélt adják, ez minősíthetetlen. Az, hogy ebből pártpolitikai vita lesz, ahol szociáldemokrata Gabriel azt mondja, hogy a törvényeink jók, mert az igazságügyi miniszter kiadja a mászt. De a rendőrség nem, mert az a konzervatív törvényszékhez tartozik, ez aljasság. A CSU közt elkezdődik egy vita, a CSU hónapok óta azt mondja, ez a bajok kormánypárt, a miniszterelnök Seehofer 200 000 embernél nem engedhetünk be évente többet. Óriási adóknány. Mit különnek a tanulságok? Hogy abban persze, hogy elkezdődik, kiderült, hogy külön kívül jó pár német városba és európai városba hasonló atrocitások vannak. És nem az a német válasz, és én szeretem a németeket, én ott tanultam, én életig ott tanítottam. És mindig elmondom, hogy Németország Európa egyetlen országban, amelyik földolgozta a múltját, rajta kívül szerintem semmi. Hogy ezt elfogadják, majd a botrány pillanatában feláldoznak egy gyalogos vasattáblán, a kölni rendőrfőnököt, ez minősíthetetlen. Hogy Köln polgármestere kiáll és azt mondja, hogy felelősek a nők is, mert német tartanak partávolságot, szilveszter éjjel Köln főterén, még Kölnbe hónapokat értem, még az a véleményem, hogy én vagyok a hülye, hogy nem értem, hogy a másik mit mond, nem egy nyelven beszél. Második megjegyzés. Minden év november végén van a német hadsereg felső vezetésének képzése. Erre minden évben meghívnak. Csak a lényeget mondom. A német elhárítás főnöket közölte, hogy napi 10 000 migráns nem lehet ellenőrizni. Nem tudjuk, hogy közülük hány terrorista. Harmadik megjegyzés. Néhány nappal később voltam Münchenben egy egynapos biztonságpolitikai fórumon, ahol elnököttem és előadást tartottam
Elmondta azt, hogy fegyveres támadást vár migránsok részéről a rendőrség ellen, időkérdésre le fogják zárni a határt, időkérdésre, hogy a német hadsereget le kell vetni. Ez bekövetkezett. A hadsereg bevetése még nem, de minden más igen, nem kell. Mi a probléma? Ő Hamburgba születik pici gyerekét a papájával, aki evangélikus lelkész, átmennek az Antékába. Én nem. Az én problémám az, hogy Merkel hiszi, amit csinál. Ez egy szint fölött a politikában elnézést kérek minősíthetetlen. Ő hiszi azt, hogy a világ csodája az USA, beleőrül, amikor kiderül, hogy lehallgatják. Ő hiszi azt, hogy szükség van a migránsokra, és bejelenti azt, hogy Gérsáfen ezt képesek vagyunk rá, mire Scholz korábbi védelmi miniszter azt mondja, hogy valami fontosabb az alkotmánynál, ez a német emberek védelme, ne jöhessen be több migráns. Én még tegnap este is megnéztem a német összefoglalókat, ahol most először azt mondta Merkel, hogy vár 3 esemény, és ha az nem úgy alakul, hogy ő gondolta, akkor február végén módosítja az álláspontját. Mi a baj? A németek döntő része már a bajor vezetés ért egyet, hogy nem 200 000 embergetől. A németek nagy része 80%-a terrormerényletet vár, mert nem bízik a migránsokba. Jelenleg azt mondja az elhárítás főnök, hogy 1000 emberből legalább egy képzett terrorista. Tessék beszorozni, ha csak 1,3 milliót vesznek, de tavaly 1,7 millió ember jött be, az 1700 képzett terrorista futkos a német utakon. Ki fogja ezeket elhárítani? A Döntőciel azt mondta Isztambulban pár napja a merényletkor, hogy nincs európai terrorelhárítás, mindenki adatot akar kapni, senki nem akar adni. Tehát amitől föltett kérdést, az szörnyű nehéz. Szerintem Merkel a lelkiismeretére hallgat. Ez ebben a kérdésben sajnos téves. Hogy jegyezzem meg, hogy mindig megkérdezik tőlem, hogy zsarolja valaki Merkel. Szerintem nem. Egyrészt el szoktam sütni, elnök úr már nevet, hogy lehet-e szekszel zsarolni. Hát, ahogy ő kinéz, azért ez nem egy egyszerű dolog, de én mindig elsőt, hogy nála Csúnyán Müller is volt szeretője. Anyagkívügyeiről senki nem tud. Egy 5 háztal, akik amiben egy jó orvosnál menne be. De tény azt, hogy Merkel jelenleg azt mondta, hogy akkor is végigviszi a migránspolitikát, a koalíciós partnerei mutatják. Igen, de ezzel aláírja a politikai halálos ítéletet. Nagyon sajnálom őt. Én ezt elmondtam a magyar televízióban, kapok napi 30-40 idegenektől, ismeretlenektől, mire egy úr azt írta, hogy amiért Merkelről jót mondtam, ő soha többet nem fog nekem írni. Most kedvések kaptam tőle leveletről, ez egy 20 éves szőkenő lenne, jobban hatna rám, jó, így túl fogom élni. De még egyszer mondanám, nagyon sajnálom, a német politikai felsővezetés a 300 kormánypárti képviselőből már 100 a CDU célszóból neki ment Merkelnek, erre soha példa nem volt a második világháború utáni német történelemben. Németországot csak úgy lehet kancellárt lebuktatni, hogy a konstruktív bizalmatlansági indítványról azonnal meg kell válaszolni az új kancellárt, de nem akarnak káoszta, ami a Weimari Köztársaságot jellemezte. Mellé út Merkel, emberileg sajnálom, politikailag téved, pont. Én még 2 további elemet hozzátennék. Saját véleményem úgy gondolom, hogy a németeknek a mai napig, bár szembenéztek tisztességesen a történelmükkel, de nagyon komoly lelkiismeret fordulásuk van a holokauszt miatt. Ugye 6 millió zsidónak az életének az elvétele, az bizonyára, hogy egy nemzet számára hosszú évekig tartó traumát okozhat, vagy évtizedekig tartó traumát okozhat, különösen akkor, hogyha ezt mondjuk nap mint nap fölelevenítik nekik. Két kedvenc tévécsatornán, az egyik a Viaszat History, a másik a Spektrum, nincs olyan este, hogy a 2-ből legalább az egyiken ne legyen olyan második világháborús filmben, nem említenék meg a holokausztot is. És az nem csak úgy jelenik meg, mint a náci vezetésnek a bűne, hanem a német vezetés bűne azért csak úgy elhangzik, hogy fül alatt ott van, hogy a német vezetés. Ha mi nézzük, ők is nézik ezeket az adásokat nyilván, és nap mint nap szembesülhet ezzel a társadalom,
aminek az eredménye az, hogy az úgynevezett politikai korrektség ingája kilengett. Mindenáron igazolniuk kell, hogy ők nem intoleránsak, ők befogadóképesek, ők humanisták, és az, ami volt, az egy egyszeri nagy hiba volt, és a németek egészen mások, ők a világ legjobb emberei a világon. Ezt én úgy érzem, hogy van egy kényszerhelyzet sok politikus és közéleti szereplők között. Hát az, amit tanár úr mondott, hogy 4 napig nem informálnak a német médiák és az intézmények arról, hogy nőket molesztálnak, kirabolnak, sőt, nem erőszak is volt. Hát képzeljük el, ha nálunk ilyen történne, akkor milyen kritikát kapnánk? Tőlük, vagy éppen Brüsszelből, vagy Washingtonból. Elképzelhetetlen lenne hasonlóktól. A politikai korrektségre, ezt meg én szoktam általában a fórumokon elmenni, van egy nagyon jó példám, amikor én megértettem, hogy mekkora gond ez, amikor a politikai korrektség miatt nincsenek néven nevezve dolgok. És Nyugat-Európában, amikor csatlakoztunk, ezt nem tudtuk, hogy ez ilyen probléma lesz. Egyszer volt módom a spanyol kollégával eljutni Amerika közepébe, Boise-ba, ez Idaho fővárosa Amerika közepén van, ez krumplitermelő vidék, és az igazi tradicionális konzervatív Amerikának az egyik szigete, hogy soha nem nyernek a demokraták, mindig a republikánusok nyernek. És este volt módom a spanyol kollégával megnézni a várost, nagyon takaros, tiszta városka volt, beütünk a kocsmába, sörözgettünk, és megállapítottuk, hogy nincs egy fekete sem. A mexikóiak, dél-amerikaiakon kívül se kínai, se feketét nem látunk. New Yorkból jöttünk, ahol ugye rengeteg fekete szívelt bőrű ember van. Másnap bejutottunk a polgármesterhez, egy ilyen mokány, ír, bevándorlóknak a leszármazottja, lehetett, és beszélgetünk, és a beszélgetés végén föltettem a kérdést, hogy figyelj már, nem láttunk itt egyetlen feketét sem. Milyennek az oka? Rám nézett, megködötte, rajszált, és a személyben az volt írva, hogy a fiú, vagy te vagy hülye, vagy engem néző hülyének. Azt mondja, hogy ide jönnek, elbeszélgetünk velük, aztán elmennek. Kimegyünk a teremből, és a spanyol államtitkár kollégám nekem esik, hogy ott tehetett fel ezt a kérdést, ilyet nem illik föltenni. Te is tudod, hogy miért nincsenek itt. Hát most miért nem lehet föltenni? És mondja, lógott ki a kukuszkansapta a szekrényéből, nem láttad? Mondja nekem aztán a humorra. De mondom, akkor miért nem lehet föltenni ezt a kérdést? Mert ilyet nem illik föltenni ezt a kérdést. Ha van egy jelenség, akkor miért nem lehet arra rákérdezni történetesen? És valójában ez történt most. Nem merték lehozni, hogy arabok, iszlám vallású fiatal emberek zaklatták a nőket, mert ha hogy néz ez ki, akkor megbélyegzünk esetleg egy közösséget. No, de hát könyörgöm, ha ez a tény, akkor azt nem szabad elhallgatni, mert akkor oda jutunk, hogy nem nevezzük néven a jelenséget, és akkor nem is tudunk ellene küzdeni mellesleg. Tehát ez a fajta politikai korrektség, ami kialakult Európában, ez rossz, és ezzel szintén küzdeni kell. Amikor megtörténik a párizsi terrortámadás november 13-án, akkor azt látjuk, hogy Brüsszelben, amire továbbra is ezt mondom, nagyon fölnézünk, meg fölnéztünk, és oda akartunk csatlakozni, és ha valaki kijött Brüsszelbe, akkor elmentünk, hogy milyen szép a Grand Place, milyen finom a sör, meg egyébként ott azt látjuk, hogy a rendőrök lecsapnak olyan negyedekben, ahol eddig be sem mentek menni, a katonasággal együtt, lecsapnak különféle terrorista fészkekre és fegyverarzenálokat találnak. Hát eddig nem tudták, hogy ott van, nyilván tudták, már egy nap alatt lecsaptak, vagy 2 nap alatt tudták, hogy ott van, csak a politikai korrektség miatt eddig nem merték megtenni, mert hát, ha emberjogi kérdést csinál belőle valaki, meg megtámadja őket, meg nem tudom micsoda. Most mertek lecsapni, már most nem volt politikai korrektség kérdése, mindenki meg volt ijedve, hogy folytatódik a dolog, sokan elszöktek ugye a terroristák közül Párizsban, néhányan Brüsszelben vonultak vissza, ott menekültek, most volt pillanat arra, hogy ha nincs terrortámadás, akkor ezt nem teszik, meg nem teszik meg. Egyszerűen azért, mert Európában az inga kilengett, és nem csak a németeknél lengett ki az inga, hanem Nyugat-Európa egészében lengett ki az inga, amit most valakik kihasználnak bizony velünk szembe, és így egyáltalán nincs rendben. A harmadik gondolat, nyilván, hogy a munkaerőpiac is hozzájárulhat ez a migráns kérdéshez, amiről talán úr már részben beszélt, de azért azt is tudjuk, egy kicsit szélesebb összefüggésben nézzük a dolgokat, hogy Magyarország kormányát, az első, illetve a második Orbán kormány akkor kezdték támadni, elsődlegesen, amikor bevezették az ágazati adókat, és néhány multinacionális cégnek jóval több adót kell fizetni, mint korábban. Akkor kezdődtek ezek a támadások elsődlegesen, az első kormányzás idején 2002-ben. Nem azért mondom, mert szövetségesünk a Fidesz, és nem azért mondom, mert mindenáron igazat akarok nekik adni, nem vagyok én a szóvivőjük, de ez tény, hogy a plusz adó bevezetése után kezdődtek az emberi kérdések Magyarországon, annak a firtatása, hogy mennyire van demokrácia, vagy mennyire nincs demokrácia.
Meggyőződésem, hogy a multinacionális cégek azok igenis védik a saját érdekeiket, és nem mindig a tisztességes játékszabályok mentén jár el mindegyikük. Tehát ebben a helyzetben is lehet, hogy a munkaerőpiacnál úgy gondolják, hogy olcsóbb munkaerőt kapnak, mint az európai a bejövőkkel, az viszont más kérdés, hogy ezek az emberek, akik bejönnek, ezek jóval másabbak, mint mi vagyunk, hiszen ezek az emberek, mármint akik az arab kultúrából jönnek, ezeknél nem volt sem humanizmus, sem reneszánsz, sem reformáció, sem polgárosodás, sem ipari forradalom, hogy csak a pozitív jelenségeket mondjak, a negatív, sem kommunizmus, sem fasizmus, ugyanakkor más volt. És ha más volt, akkor nem tudjuk elvárni egyik napról a másikra, hogy ugyanúgy viselkedjenek éljenek, mint ahogy mi tesszük ezt. Nyilvánvalóak lesznek a különbségek, vagy nyilvánvalóak a különbségek, és ennek az áthidalására meg azt látjuk, hogy nem igazán találták meg a választ sem Franciaországban, sem Törökországban. Ezért jogosak a kételyek, hogy ez a politikai folytatható-e. Szembesülni kell a dolgokkal, a politikai korrektséget félre kell tenni, és azt kell mondani, hogy igenis, tetszik vagy nem tetszik, sok kérdésben ők másak, másképp nézik a világot, és ahhoz, hogy ez békés, egymás mellett élés legyen, akkor találja ki valaki a sikeres integrációnak a képletét, ha az megvan, aztán lehet behívni az embereket, de fordítva ez nem működik. Köszönjük szépen! Következő kérdésem, a tanár úr megemlítette már Törökországot. Beszéltünk már az iszlám állammal való kapcsolatot is, megemlítette, és hogy hát mégiscsak érdemes lenne róla beszélni. Tehát van egy hatalmas muzulmán ország, ugye, akik szeretnének az Európai Unióba lépni, de közben az iszlám állammal üzletelnek, közben az oroszokkal konfliktusba kerültek a repülőgép lelövéssel kapcsolatban. Azt is tudjuk, hogy a görögökkel nem a legjobb a kapcsolatuk. Tehát mit kell tudnunk Törökországról, tanulni tessék nekünk elmondani? Nagyon szépen köszönöm. Két megjegyzés ide. Egy. Svédországban tilos lehozni, ha valaki muzulmán vagy külföldi bűnözik. Nem lehet vele hangulatot befolyásolni. Jelenleg úgy tartunk ez a svéd adat, hogy 88-on nagyobb a valószínűsége egy köztörvényes bűncselekménynek, amit muzulmán bevándorlók követel, mint svéd, de nem lehet behozni. Bejöttek a jelentések, nem lehet behozni, hogy Stockholm meghatározott városrészeiket, ugyanúgy, mint Németországban. Helyi ember nem lehet belépni. Második megjegyzés, itt elhangzott gazdagság, stb. Hát 2-3 nappal ezelőtt tették közül, hogy a világ leggazdagabb 1%-ban nagyobb vagyonnal rendelkezik, mint a világ maradéka. Egy ilyen világban élünk. Ezek iszonyú dilemmák, én nem akarok rátérni. Most van a Davoszi Fórum, és a kérdés, Törökország iszlám állam, kezdjük a törökökkel együtt. A törököknek jelenleg valamennyi szomszédjukkal konfliktusok van, 2. Azért egyszer magunk közt mondjuk el, hogy Törökország területének 3%-a van Európában. Zárójel, igen, de a tőlük keletre lévő ciklus fölvetjük az Európai Unióba, a tőlük keletre, északra lévő kaukázusi államokkal tárgyalunk. Következő. A török probléma az, hogy Törökország 3 ellenséget lát. Első helyen a kurdok. Aki jól ismeri Törökországot, azt tudja, hogy Ankarától keletre és délre kurdok élnek. A mai török megítélés az, hogy ezek terroristák. Ez egy baromság. Az amerikai védelmi miniszter között nemrég Erdogánra jó lenne, ha nem a kurdokat bombáznának az iszlám államot. Tehát az egyes számú ellenség a kurd. A kettes számú ellenség a síita, ott úgy hívják, hogy a levita szíriai vezetést, és helyére egy török barát szunita vezetést akarnak. Így ütköznek a nyugattal, a kurd kérdésbe is, az oroszokkal mindenbe ütköznek. És a harmadik török cél fölépni az iszlám állam ellen, ezt pár napja csinálják. Átengedik az európaiakat harcolni az iszlám állam oldalán, az oroszországi muzulmánokat is átengedik. Törökök. A jelenlegi helyzetben a törökök 3 dolgot követelnek tőlük. Fizessük évente több pénzt, hogy nem engedik ki a migránsokat és a menekülttáborokat ellátják. Horribilis pénzt kérnek. A sajtóban 3 milliárd euró jelent meg. Ez az első követelésük volt, hetente kérnek többet. A második az, hogy törjük el a vízumkényszert, és 85 millió török szabadon jöhessen be az Európai Unióba, Európa nem hajlandó 3, vegyük föl őket az Európai Unióba. Ezek a tárgyalások állnak, tehát lehet róla beszélni, de
A következő török cél az, hogy minden európai delegációnak elmondják, hogy jelenleg Törökország fontosabb Európának, mint Európa Törökországnak. Nem igaz. Iszlám állam. Itt elhangzott, hogy az iszlám állam terület akkor, amit Nagy-Britanniáig, igen, a lakóinak a száma 8 millió. Mi a probléma? Hogy aki szunita, azt nem bántják. Kit bántanak, aki nem szunita? 3 lehetősége van. Vagy átér a szunita lépre, vagy kivégzik, vagy égi kétszer adót fizet. Itt elhangzott kőolaj-földgáz, igen. Bevételük van emberkereskedelemből, emberromlásból, szervkereskedelemből, régiségek eladásából, stb. Nem tudjuk merjük kimondani, az iszlám államot az USA hozta létre szunita közvetítéssel. Igen, miért? Hogy lépjen föl Irán ellen, de nem ezt csinálja. Az alkotmányt is a nyugat hozta létre, de nem azzal a céllal, ami lett belőle. Óriási pénzt kapott eddig az iszlám állam a szunita államoktól. Katár, Omán, Bahrein, Szaúd-Arábia is lehet sorolni. Most a nyugat óriási nyomást gyakorol ezekre az országokra, hogy ne adjanak pénzt, mivel az ország nem ad pénzt, ugyanaz a pénz oda megy úgynevezett magánemberektől. Mi az iszlám állam stratégiája? Ők sem hülyék. 3 lépcső. 1. Iszlám államot kalifátust akarok létrehozni Marokkótól Indonéziáig. Ha lenne egy egyetemi 245 percen, akkor elmondanám, hogy ez lehetetlen, de a térségben nagyon sok ember nem így látja. A második cél, hogy a világon meglévő terrorszervezeteket az iszlám állam irányítsa. Ezek egy részét már elérték. Nagyon nagy szervezeteket. És a harmadik cél, hogy ne legyen olyan ország a Földön, ahol a parancsokra nem robbantanak. Ez is bekövetkezett. Tehát máshogy fogalmazva az iszlám államot meg kell semmisíteni. Csodás. De a túlélők el fognak menni Európába és Oroszországba, és fogadtani fognak. De ez még mindig a kisebb probléma, mert a nagyobb, ha meghagyom az iszlám államot, akkor kőkövön nem marad, és csak szárazföldi erővel tudom szétverni, de jelenleg sem a nyugat, sem Oroszország nem hajlandó embert áldozni. Itt tartunk. Nem tudózás a helyzet. Kicsit hazai vizekre elvezve, most elsősorban elnök úrhoz fordulok a kérdésemmel. Hogyan ítéli meg, elnök úr, vagy hogyan ítéled meg a jelenlegi helyzetnek a hazánkra való kicsapódását? Tehát a migráns téma mindenkit foglalkoztat, sokan talán egy kicsit félnek is, ugyanakkor a kötelező kvóták elleni petíciót rengetegen aláírták, itt a lévai járásban egyébként kimagaslóan nagy számban. Erről kérdezném a véleményedet, hogy miért fontos nekünk egyáltalán ezzel a témával itt foglalkozni, miközben igazából mi még így közvetlenül nem tapasztaljuk ezeket a problémákat. Köszönöm. A szlovák belpolitikában mi kezdtük talán a legegyértelműbben ezt a témát, nyilván a parlamenten kívüli párt vagyunk, ezért a hangunk nem olyan hangzatos, mint a parlamenti pártoké, de arra nem büszke vagyok, hogy kezdettől fogva ugyanazt mondjuk. Nem lavíroztunk, nem a pillanatnyi hangulat alapján fogalmaztuk meg a véleményt, hanem kezdettől fogva azt mondtuk, hogy a bevándorlási kvóta nem megoldás, és a bevándorlást magát pedig így Európába korlátlanul beengedni óriási hiba több oknál fogva, és azokon a helyeken kell segíteni az embereknek, ahol elhagyják az országokat, és először biztonságban találják magukat. Én azt látom, hogy ebben a kérdésben tény is való, hogy a kormánypárt ugyanezt mondja, de mi ezzel nem tudunk mást mondani, hogyha ebben a témában ugyanazt mondjuk, mint a Smer, hogyha korrupciós ügyekről van szó, egészségügyről, oktatásügyről, regionális fejlesztésről, közútfejlesztésről, Dél-Szlovákia helyzetéről és a magyarság helyzetéről, mindegyik kérdésben más mondunk, mint a Smer. Ebben a kérdésben ők ugyanazt mondják, mint mi, hogy nem mondjam azt, hogy mi ugyanazt mondjuk, mint ők. Tényleg kezdettől fogva ugyanazt, tehát nincs ezt miért visszavonni vagy szégyelni. Ugyanazt mondjuk kezdettől fogva, hogy a pseudotolerancia, a pseudohumanizmus, és bizonyos szempontból ez a beteg európai neoliberalizmus, ez nem jó irány, ez nekünk ebben a kérdésben árt. Nekünk azért volt óriási szerencsénk, mert Magyarország időben lezárta a határát, és ezért elkerült bennünket az útvonal, ezért úsztuk meg.
Amikor a magyar-román válogatott mérkőzés volt, bizonyára sokan voltak innét is a mérkőzésen magán, bár nehéz volt egyet szerezni, de akkor láthatták, mikor mentünk le a Budapestre, az én lemelt földrajzi szempontból mentünk föl Budapestre, akkor jöttek velünk szemben migránsok Ausztria felé, hát félelmetes volt látni a végen láthatatlan embersort azzal, hogy blokkolták, állították az autópályát. Hát nem mentem ki a keleti pályaudvarra megnézni, mert minek láttam a tévébe, de leállították a keleti pályaudvar működését. Arról a keleti pályaudvarról és az autópályán is családfenntartó emberek mennek nap mint nap munkába. Hát nyilván segíteni kell mindenkin, de segítség nem arról szól, hogy én nem jutok el a munkahelyemre, és nem tudom biztosítani a családnak a bevételét, és a keleti pályaudvar erről szól, meg az autópálya is erről szól. Nagyon érdekes volt akkor a CNN föltette Szijjártó Péter külügyminiszternek a kérdést, hogy mi az ajánlata azoknak az embereknek, akiket aztán letereltek az autópályára, és aztán röszkénél pedig kintartottak az országból. Hát mi az ajánlata? Mi elsősorban Szlovákia állampolgárai, ő pedig Magyarország állampolgárai felelős, utána más országok polgárjának a dolgaiért. Ezek az emberek leállították az ország szívének, Budapestnek a működését, hát nyilván, hogy egy kormánynak cselekednie kellett, és más európai országoknak is most cselekednie kell. Egy kicsit kitérek, az Európai Néppárt kibővített elnökségi ülésének, ugye mi is tagjai vagyunk, a macedón konzervatív párt képviselője kétségbe esett, mondta 3 hónappal ezelőtt, hogy jöjjenek a rendőrök, minden rendőrt elfogadunk, más érdekel a szerv, csak jöjjenek a rendőrök, mert a miénk már kórházban vannak. Tehát olyan összecsapások vannak a határon, kis ország, hogy már nem győzzük a rendőri felügyeletet föntartani ezen a határon, minden rendőr jöhet Európából, nem fogjuk ellenőrizni ki, azt csak küldjétek a rendőröket. Hát ide jutott egy kis ország kétségbe esett kormányának a képviselője, hogy ilyet mondott, azelőtt 10 évvel ezelőtt ez elképzelhetetlen lett volna a szuverenitás miatt. Tehát én azt hiszem, hogy nyilván kis ország vagyunk, és nem tudja Szlovákia ezt önállóan megoldani, de Szlovákia lesz az Európa Unió elnöklő országa 2016. július 1-től, bocsánat, tehát a második fél évben Szlovákia igenis befolyásolhatja az európai jövőt, jobban, mint egy egyszerű tagország, hiszen mi leszünk az elnöklő ország. Ezért is nagyon fontos egyébként, hogy fog kinézni a következő kormányzat, mert abba be lehet tenni az európai programba azt, amiről beszéltem. Jóval szigorúbb fellépést az embercsempészekkel szemben Európán belül is. Azok az országok, akik csatlakozni akarnak, Szerbia, Macedónia, Albánia és a többiek, azoknál sokkal komolyabb jogi normákat és eljárást kérhet Európa, ha akar, egyáltalán természetesen, valamint a határvédelem felállításának a meggyorsítása, ezek mind olyan dolgok, táborok felállítása, ez mind olyan dolog, amit Európa elérhet, ha akar, megvalósíthat, ha akar, és Szlovákia mint elnöklő ország ezt jelentős mértékben elősegítheti, ennek megvan az esélye. Nem fejeződött be ez a történet, attól tartok, hogy tanárul még jöhetünk ide ősszel is erről beszélni, mert az egyik napról másikra nem fog megoldódni, de azt viszont én is valahogy látom, igazol vissza, hogyha te is így gondolod, ha nem, akkor mondd el, hogy miért nem, hogy azért Európában némi kiózanodás azért már van, tehát tapasztalható némi kiózanodás, de az egy drámai dolog lesz, amikor egyébként lezárják a határokat, ha idáig eljön a dolog, a külső határokat, az ellenőrizetlen bevándorlókkal szemben, nem az útláb ellenőrizők, hanem ellenőrizetlen bevándorlókkal szemben, hiszen Röszkénél is dráma volt. Tehát amikor ott lezárták a határokat, akkor bizony küldték előre a gyermekes anyákat, küldték előre a gyerekeket, és egy dráma zajlott ott le. Ettől jóval nagyobb dráma lenne most, vagy lesz, ha ez eljön, a külső határok lezárása. Ott erre éhes nyugati média az csemekészhet majd abból a tragédiából, ami ott volt, de nem a lezárók bűne ez, hanem a behívók bűne, az a baj. A behívók bűne, és nem a lezárók bűne. A lezárók már csak okoznak egy helyzetet igyekeznek kezelni, ami nem lesz innentől sima, hiszen ezek az emberek azért tudnak küzdeni a saját elképzeléseikért, ezt láthattuk a táborokban is. Emellett Szlovákián belül még hadd tegyem azt hozzá, hogy nincs rendben az, hogyha egy település népszavazással dönt arról, hogy én nem akarok itt bevándorlótábort, és ahogy a petíciómban van, én nem akarok itt egy környezetvédelmi beruházást, mert nem akarom szennyezni a város ipocsság levegőjét, azt a kormány lesöpri az asztalról. Az sincs rendben, hogy a perediek azt mondják, hogy ez ne legyen Kesegyikon, mert ennek a falunak köze nem volt Kesegyik Sámuelhez, hanem legyen Pered, mint ahogy a két világháború közt volt Szlovákon is, és lesöpri a kormány az asztalról. Mi ezért indítottuk ezt a petíciót, hogy mind a 3 kérdésben
akár bevándorló ügyben, akár környezetvédelmi beruházás ügyben, akár névhasználat ügyében, helyiek véleménye legyen kötelező érvényű a kormány számára, hiszen erről szól a demokrácia. Ha Robert Fico mondhatja azt, hogy nekünk ne adják ide a bevándorlókat kvóták alapján, mert ez a mi ügyünk, mi döntsük el, hogy akarunk-e vagy nem akarunk, akkor a települések, a városok, faluk is dönthessék azt el, hogy akarnak-e környezetvédelmi beruházót, olyat, amilyet, akarnak-e olyan nevet használni, amit adtak nekik azelőtt, vagy más, és akarnak-e migránstábort, vagy pedig nem, akkor ha a miniszterelnök következetes, akkor nem csak Szlovákiának legyenek ilyen jogai Brüsszellel szembe, hanem Ipolysának is legyenek ilyen jogai Pozsonyjal szembe, erről szól a petíció. Köszönjük szépen! Tisztelt vendégeink, kicsit előre haladtunk az időben, már túl vagyunk a felén a tervezett időpontnak, úgyhogy itt a lehetőség. Gondolom, hogy még nagyon sok kérdés minden minnyájukban megfogalmazódott, és itt a lehetőség erős vendégeinktől kérdezni. Én megkérném a segédeket, segítőinket, hogy a hordozható mikrofonnal segítsenek nekünk. Köszönöm szépen. Valenti Józsi. Egy-egy kérdésem lenne, egyáltalán ugyanaz a kérdés tulajdonképpen csak két szemszögből, belpolitikai és külpolitikai szemszögből, úgy az elnök úrhoz, a először az elnök úrhoz, főleg most a egy aktuális, most a belpolitikáról már szólt néhány szót. Ugye annyit tudunk, hogy mostani kormány 2500 fővel, az a 11,3%-kal ki akarja bővíteni a rendőrség sorait. Ugye ez egy érdekes dolog, igaz, hogy a csehek is 4000-rel akarják bővíteni, vagy fogják bővíteni. A kérdésem ezzel kapcsolatban az, hogy belpolitikailag mit jelent a számunkra? Először is, kitől fog, vagy kell, hogy védjen majd ez a rendőrség, mivel hogy a belügyminisztérium kijelentette, ugye, hogy főleg az ország belterületén fognak szolgálatot teljesíteni. És a másik dolog, hogy kit fog tőlünk védeni ez a rendőrség. Ugyanis láthatjuk a kölni eseményeket, hogy egyszer a rendőrség negyedikéig úgy nyilatkozott, vagy nem nyilatkozott, hogy csinált, nem tudni, ugye, hallottuk most már elárultan is. Majd 8-án ugye láttuk, hogy mit csinált az utcán a rendőrség, és itt a kérdés, hogy ki ő, vagy ki ellen. Most akkor a kérdés második része tanárulhat. Ugye most, hogyha határok lezárására kerül sor, Macedóniában rendőrök kellenek, Szlovéniában rendőrök kellenek, Magyarországon rendőri segítség kellett, és így tovább. Most ennek a rendőr állományok kibővítésének egyenlőre Szlovákia, Csehország. Vannak úgy, hogy más országok is ilyen értelemben fognak cselekedni, vagyis ők fogják a hatalmi erő szervezeteiket, és ugyanígy ellen is től megvédeni, és tulajdonképpen ezt mennyire lehet ezt a rendőri erőket a most hatalmon lévő, vagy hatalomra törekvő hatalmak át, legyen az a kalifátus, vagy legyen az a Bilderberg csoport, vagy legyen a új világkormány elképzelés, esetleg kazarmafia, bárki más, mennyire fogja majd tudni esetleg, ha valamikor legalább elvisten sor kerül, ha ezeket a rendőri erők kihasználni a ő vidékeik segítségével, akik ma is már látjuk Európában itt bűven. Köszönöm szépen! Azt hiszem, hogy nagyon rövid választ tudok adni erre a kérdésre. Valóban nem indokolt a rendőrség állományának ilyen méretű emelése, ahogy ezt a belügyminiszter végrehajtotta, hiszen nem érezzük ennek a szükségét, és a polgárok nem érzik ennek a szükségét. Nem azt jelenti, hogy a közbiztonság olyan jó, hanem nagyobb gond van jelen pillanatban az oktatásügyben, nagyobb gond van az egészségügyben és az igazságszolgáltatásban, tehát a bíróságok területén. Mi is úgy érezzük, mint a rendőrségnek ilyen jellegű nagy állománybővítése, ami jelentős pénzzel jár. Mi abban támogatjuk a kormányt, hogy a technikai fejlettsége a rendőrségnek legyen magasabb szintű, mert nem lehet, hogy a bűnözőket
a Mercedes után a favorittal szaladgáljanak, jól hál' Istennek ez már nincs így, de volt így. De ilyen szempontból ezeket a beruházásokat, ha közbeszerzési normák alapján jár el a kormány, akkor ezt mi is támogatjuk, de az állomány bővítése ebben a helyzetben nem volt indokolt, és akkor is megtette volna a kormány, hogyha ez a menekültválság nincs, és még egyszer most Magyarországnak köszönhetően mi ettől mentve vagyunk, bár ezt tanár úr ma még nem mondtad, de ugye előzőkkel szoktad mondani, hogy van annak veszélye, hogy Ukrajnából elindul egy migránsválság esetleg irányunkba, ahol a helyzet destabilizálódik, de én is úgy gondolom, hogy a rendőrség állományának az ilyen jellegű fenyegetettség, ilyen jellegű növelése az nem indokolt. Ugyanakkor ebben az országban nagyon komoly ügyek nincsenek földerítve. Vagy pedig, ha a rendőrség esetleg földeríti, akkor az igazságszolgáltatás, a bíróság pedig nem jár el. Ernest Valkót, ugye a közismert ügyvédnek az ügye mai napig lezáratlan. Daniel Tubit, akit meggyilkoltak Ligetfalun, a mai napig az ügye lezáratlan. Lehet, hogy önök tudják, ugye Ógyalán polgármesterjelöltünk volt, Vasternák László ügye lezáratlan, pedig a fiának köszönhetően elfogták magát a gyilkos, börtönbe ül, de a fölbújtót, aki megfinanszírozta őt, azt mai napig nem tudjuk, hogy kicsoda, és nincs az ügy lezárva. Vagy hadd nem mondjam azt, hogy Marina Hedviget kiüldözték ebből az országból, tetszik vagy nem tetszik, éppen ez a belügyminiszter, aki most emeli a rendőrség létszámát történetesen, és a tűzoltóautók osztogatásával szerzi a pozitív pontokat Dél-Szlovákiában, de azért neki köszönhető a Hedvignek az ügye, azért ezzel emlékezzünk el, ezt nem felejtsük el. Tehát röviden, én is azt hiszem, hogy ma a költségvetésből nem elsődlegesen a rendőrség állományának a bővítése a fő téma, hanem igen a munkakörülményeiknek a javítása, illetve a technikai felszereltségnek a szinten tartása és szintre hozása. Emellett viszont más területeken, mint a pedagógusok, az egészségügy és az igazságszolgáltatásnál nagyobb szükségét látnánk a költségvetési források oda irányítására, mint ahogy ez itt történik. Válaszolnék egy picit előszörre is, és utána erre. Egy, Macedónia. Mi az a Macedónia? Attól függ, hogy melyik, hogy mondom. Mi az alapdilemma? Évről évre nő az almának aránya. A második megjegyzés, hogy egy rendkívül gyenge ország nagyon nehezen tudja a határait védeni. A harmadik az, hogy körülök a minimumot sem teszik meg. Én Európában 3 botrányt várok a jövőbe, egyik, hogy az elnök úr mondta, az ukrán válság, ennek a vetületeivel reménytelen az ukrán helyzet. A másik, amit várok, a migrációs botrány, a harmadik, amit várok, Nagy-Albánia létrejötte. Ezeket 10-15 éven belül várom. A következő megjegyzés Európai Unió bővítése. A Juncker azt mondta, hogy amíg ő áll az Európai Unió élén, addig nem lesz bővítés. Meglátjuk, ez is egy önálló beszélgetés lenne. Következő. Embercsempészet. Elnézést kérek, a világ egyik legnagyobb üzlete. Az olasz-orosz mafiát kinyomták az alván, nem akarok részletekben lenni. 15 év alatt becsempésztek Nyugat-Európába 1 millió alván. Jelentős részük nagyon sok mindenre kapható. Következő. Határok lezárása. Igen, ez a második megoldás. Az első megoldás egy össze-európai megoldás lenne, amire sajnos eddig Európa képtelen volt. Osztom elnök úr véleményét. Oly gyorsan változik a helyzet, hogy az európai politikusok rákényszerülnek arra, hogy nézeteiket a valóságnak megfelelően alakítsák. Következő kör, és akkor válaszolok az ön kérdésére. Elnézést, az 1000 tüntetővel 200 rendőr állt szemben. Hát ha 200 rendőrnél fegyver van, azért az egy vicces dolog, hogy 200 ember megért 1000 tüntetőtől, vagy 1000 részektől. Hát azért, ha megnézem a történelmet, ha csak fejük fölé lövök, nagyon kevés ember maradt azon a téren. És utána közé a földi rendőrök, hogy kevesen voltak. 200 képzett rendőr fegyverrel a kezében. Szóval nagyon furcsa világban élet. Következő. Kitől véd? Hát nyilvánvaló az, hogy Európában jelenleg mindenki attól fél, hogy jönnek a migránsok, újabb botrányokat csinálnak. És melyik az a pont, ahol én, mint rendőr közbeavatkozhatok úgy, hogy a sajtó és a kormány nem legyen. Szóval ez egy nagyon fölött dolog, amikor mondtam, hogy a Kölni polgármester hülyeségekkel beszél, majd a tartományi miniszterelnök, aki a legtehetségesebb szociáldemokrata politikusan megvolt rá, bocsánatot kér. És végül itt elhangzott az, hogy mik történtek. Hogy nem lehet tudni, hogy ki ölte meg azt a polgármester jelöltet. Elnézést kérek. A 60-as években, jól emlékszem, 68-ban az amerikai elnökjelölő konvenció közvetlenül közel lelőtt Robert Kennedy. Kilövi le?
számon fejlen 48 éve börtönben van, és nem mondja, hogy kinek az utasítására csinálta, nyilván rendkívül jól megfizették. Tehát idézőjelben túl sok új nincs a történelemben. Én kedvencem volt mindig Kennedy. Kiöltem meg Kennedy. Fogalmuk nincs. Pont. Tessék, további kérdéseket várunk. Gyuszi, tessék. Jó estét kívánok, Nagy Gyulának hívnak. Én a tanárokról szeretném megkérdezni. Egy interjúban feltették önnek azt a kérdést, hogyha Európa csúcsvezetője lenne, hogyan, miképpen hozzána meg ezt a migráns kérdést, és azt válaszolta, hogy nem demokratikusan, drasztikusan, félperc alatt. Kérem, ossza meg önnek. Köszönöm. Itt elhangzott egy ajánlat, hogy akkor az elnök úr velem jönne és együtt dolgozunk. Ez egy szörnyű nehéz dolog, mert tévére megy, és én megszoktam azt, hogy a tévét kiszedik azt a fél mondatot, ami félreérthető. Európa jelenleg képtelen megvédeni önmagát bizonyos az esetek jelentős részében idejét múlt nézetek miatt. Vannak olyan pillanatok az életben, amikor erővel kell fölépni. Egyszer azt mondta Otto von Bismarck, én nem szerettem. Ugye történelmet vérrel és sorssal írják. Én egyetemen a könyvtárból kiloptam Kennedy, Bismarck minden könyvét, kifizettem a büntetést, de mondtam, hogy soha nem hiszem vissza. Tanítottam, hogy 30 évig soha nem vártam meg, hogy kiloptam. A rendszerváltáskor összejöttem egy csodálatos férfival, Otto von Bismarck leszármazottja volt, 90 éves, és közölte velem, hogy elkezdett magyarul tanulni, mert szereti a magyarokat, és Pestre akar jönni katonai atasénak. A német rendszer, hogy egy 90 éves bácsi, aki egy-két herceg Pestre jön, lehetetlen volt. Tehát a válaszom az, hogy vannak olyan pillanatok a történelemben, amikor az erőhöz kell nyúlni, mert ha nem, akkor minek tartom a hadsereget, a rendőrséget, a titkosszolgálatot és nem sok egyébként. Vannak pillanatok, amikor a demokrácia részeként nekem az erőszakot kell alkalmazni. Ezt tehetem jól és tehetem rosszul. Nekem meggyőződésem az, ha migráns áradat első percében kivezényeltünk volna hajókat a földközi tengerre, és az első 10 hajót visszaküldöm. 11. nem volna, vagy az első 10-et elsüllyeztem. A migránsokat kimentem, de nem Európába hozom, hanem visszaviszem Líbiába. Mire a libek azt mondták, hogy ránk lőnek, belehalok a röhögésbe, tehát nincs hadseregük, csak titkosszolgálatuk van, és különböző fegyveres milíciák, amelyek nem erre a harcra, hanem az egymás elleni bandaharcra vannak kiképezve. Igen, erőszakot kellett volna alkalmazni. Igen, a görög határnál erőszakot kellett volna alkalmazni, és nem hagyni, hogy emberek 100 000 milliói átjöjjenek. Nagyon személy leszek. Hogy nem tudjuk megállítani a migráns áradatot, idén többen jönnek, szegényebbek jönnek, sokkal nagyobb problémát okoznak, mint azok, akik tavaly jöttek, és azokat a problémákat sem tudtuk megoldani. Ez a válaszom, nem demokratikus a válaszom és elnézést. Mondok egy nagyon személy dolgot, hogy 40 évig idegenvezető voltam. Életem legszebb faluja egy Celcendő falu, Horvátország, ott voltam 24-ig. Úgy kerültem oda, hogy az Express engem küldött elszámolni. És kiderült, hogy a faluban egy nagyon bájos, 70-valány éves bácsi volt, én akkor voltam 30, és az öreg alatt rengetegen lógtak, tehát befizettek 2 helyen, nyaraltak 3 vagy 4-en. Örjöngött a falu vezetője, többet nem kellenek magyarok. És akkor a következőt mondtam, hogy hiszem Bismarcknak, a történelmet vérelvassal írják. Ígérem azt, hogy egyetlen lógás nem lesz, de van egy feleségem és van egy akkor pár hónapos kislányom. Én azt mondták, hogy ez nem tétel, ezt vállaljuk. Egyetlen ember nem lógott. Az első 2 héten hazaküldtem azt, akinek volt befizetve. Valami 2 ilyen nem volt. Következő, nagyon szemét vagyok. Itt a könyvben, most írtam meg, ha valaki kéri a végén dedikálva, adom 10 eurót, nekem is annyiba került, részletekben nem megyek, az a cím, hogy 40 év alatt a föld körül. Életemben először kint voltam Moszkvában. Vártam a csoportot, hát a legelső jött 30 perc késésre, örjöttem. Én életemben nem késtem, most is itt voltam másfél órával előtt. Közöltem velük, hogy figyelj ide, legközelebb, pont 5 perc után ott hagyom, aki késik, fekvertek a rögéstől. Én másnap pont 5 perc után elvittem a buszra, 40 ember volt 5. Soha
hiszek benne. Nem mindig a demokratikus eszközök a jó. 5-ször el lehet mondani, hogy kérlek szépen, de 6-szor úgy pofán kell vágni, és elnézést magánvélemény, hogy utána tartsuk a játékszabályokat. És jelenleg Európa még az európaiaké. Ez a válaszom. Köszönöm szépen. Tessék, itt akkor László. Molnár László. Nógrádi tanár urat, az elején tetszett említeni, hogy nincs szükség a bevándorlókra. Tetszik valami, nincs szükség a bevándorlókra. Bécs itt a szomszédban közel 100 nemzetiség él valahogy, nem tudom, hogy fér el Bécsben egymás mellett. Tehát Bécsben körülbelül majdnem 100 nemzetiség, ezt egy koszovói albán barátomnak jótéri 20 éve mondta. Én olyan véleményt is hallottam, hogy Németországban azért vonul az áradat, mert ott van hely. Tehát mindig közlekedő egyébként nem indul a tömeg, és oda áramlik, ahol hely van, mert a Németország vidék mennyire elhangoltak az emberek, és a helyükre jönnek. Igaz? Vagy valóban ez az oka, hogy a németek befogadó képesek, befogadó képességűek. Köszönöm. Én soha nem azt mondtam, hogy nincs szükség. Én azt mondtam, hogy minden állam döntse el, hogy neki szüksége van erre. A német megítélés az, hogy igen, de akkor ne Európával vetessék föl azt, aki nekik nem kell. Második, én mindig elmondom, hogy Németországban rengeteg harmadik világbeli fiatalt képeznek főiskolán és egyetemen. De soha nem hozzuk le azt, hogy az 50%-át ott tartják, mert azt mondják, hogy te tehetséges vagy, nálam végeztél, tudod a kultúrát, tudod a nyelvet, te maradj, a hülyében menjen vissza. Soha nem mondjuk el, hogy a legtöbb agyelszívás a szegény balkáni országokból jön, és Nyugat-Európa ezeket az embereket fölveszi, orvos, tanár, mérnök, stb. Tehát a kép elég differenciált. Bécs, 100 nemzetiség. Hát erre tudnék poét mondani, de tény az, hogy Ausztriában különböző emberek bementek. Most már az elképzelés az, hogy nekem, mint Ausztriának 37.500 ember kell évente, többet nem vagyok hajlandó fölvenni. Bocsánat, én elég sokat vagyok ott, mert az osztrák kormány mellett a honvédelmi miniszter tanácsadó testületében tartozom. Igen, boldogan várják a szupergazdag arabokat, akik ingatlanokat vesznek, stb. De nem várják a szegényt, aki nem tud dolgozni. Hihetetlen érdekes volt az osztrák hozzáállás a jugoszláv háborúhoz. Az osztrák hadsereget mozgósították, soha nem beszélünk róla, és az osztrák hadsereg fölkészült arra, hogy a jugoszláv hadsereg Szlovénián keresztül esetleg megy, hiszen Tito mindig kértek látni a fordilat területeket. Tehát a 100 nemzetiség tényleg adva van, és Bécs egy rendkívül multikulti város, de a bécsi választásokon hagyományos pártok teljes vereséget szenvedtek, és a migráns ellenes liberális párt az, amelyik rendkívül följött. Ennyit. A közlekedési edényről pedig egy mondatot hadd mondjak. 20 éves koromban hajtottam egy gyönyörű csajra Vácot. Matek fizika tanárnő volt, baromi jól nézett ki, és a csaj megkérdezte tőlem, hogy mi a véleményem Torricelliről. Most ő volt az, aki a közlekedési edényeket kitalálta. Fogalmam nem volt, mondtam, hogy jó haverok vagyunk. A csaj azt mondta, hogy ezt értjük, soha többet életem ilyen baromságukban nem hazudtam. Tehát a közlekedő edény nekem egy gyenge pont életemben, de utána minden rendben volt. Tehát ennyit. Kérdés. Itt az úr középen. Jó estét kívánok! Kovács László vagyok. A Nógrádi tanárulat szeretném megkérdezni. Migránsok. Olvastam pár hét már az interneten, hogy néhány európai vezető, többnyire csak regionális vezetők már arról beszélnek, hogy azokat a migránsokat, akikről bizonyítható, hogy épp gazdasági migránsok, össze kéne gyűjteni és kitoloncolni Európában, hogy tényleg csak azokat itt hagyni, akik valóságban a háború elől menekülnek. Azt szeretném megkérdezni, hogy a tanáruk szerint fajulhatnak-e odáig a dolgok, hogy ez lesz, és ha igen, akkor mire fog ez Európának kerülni? És most nem pénzügyről. Köszönöm.
de beszélhetünk pénzről is, meg barnulák pénzbe. Kezdjük az elején. Tavaly Németország 21 000 embert küldött vissza, előző évben 11 000. 3000 valahány százat küldött vissza repülővel. Hova? Balkánra. Mert azt el tudom dönteni, hogy a Balkánról politikai menekült nem lehet, mert kell örjöntött, amikor a balkániak politikai menedékjogot kérnek, miközben mennek befelé a NATO-ba és az Európai Unióba. Igen, de az összes többinél ez a szám nehéz. Második megjegyzés. Akit ki akarok utasítani, az 50% másnapra eltűnik, és bemegy a fekete vagy szürke zónába. Szörnyű nehéz megtalálni. Harmadik. 15-20 000 euró egyetlen ember visszaküldése Afganisztánba. Negyedik. Rendkívül diék a jogszabályaink. Bocsánat. Elkapok egy 15 éves fiút, amíg kiskoruk nem toloncolhatom ki. Tehát nálam 18 éves koráig 3 évig nevelem, nyelvre tanítom, iskolába járatom, majd a 18. születésnapján, amikor már megszokta ezt és nyelvet beszél kirúgom. Tehát elképesztően fura dolgokat csinál Európa, mert tisztelem a jogszabályokat. Tehát a válaszom az, hogy én, mint Európa, játszhatom ezt a játékot, de aláírom a halálos ítéletemet, vagy pedig azt mondom, hogy nekem ennyi és ennyi emberre van szükségem. Bocsánat. Néhány nappal ezelőtt azt mondta zárt körülben a luxemburgi külügyminiszter, hogy mi muzulmán nem megyünk be, ha kellene, mert összeszedjük a keresztény világból. A németek pár évvel ezelőtt a kellett vendégmunkás delegációk mentek Belgrádba, Isztambulba összeszedni, aki nekik kell. Mi volt a német cél? Hogy ebben az évben azt hozunk be, akit akarok. Teljesen fejből mondok számokat. Computer szakértő, ennyi kell. Elektronikai szakértő, ennyi kell. Ez következik be? Nem. A fő célom az, mint Németországnak, hogy megállítsam a migráns áradatot, és átteszem a következő évre, hogy az jöjjön be, aki nekem kell. Hát jelenleg a fő probléma az úgynevezett családegyesítés. És én mindig elmondom azt, hogy ez egy szörnyű nehéz dolog, mert eddig egy évig vizsgáltak egy migránst, hogy kiutasítomásokat sem. Most le akarják ezt vinni 7-es napra. Egy évig a pali nem dolgozhatott. Egy évig 40-50-60 ágyos termekbe lakott, és fiatal fiúkról van szó, akik elnézést nőkre vágynak. Egy töredékük el tudta hozni a feleségét. Oké. Na most, aki egy muzulmán nőt ismer, az tudja, hogy az életben nem fog lefeküdni a férjével 60 másik pali előtt. Lehet, hogy amit mondok szemétség, elnézést kérem. Én most jöttem haza, kb. 10 napja lenyaraltunk egy indiai óceáni szigeten, ahol a szunitan nők, elég drága sziget volt, 2-től talpig feketébe jöttek be az óceánba, úgyhogy a szemük látszott ki. Egy más kultúrkörben jönnek. Most először mondja azt a rendkívül bölcs nyugat, hogy hát meg kéne vizsgálni ezeket az embereket, és ebben az egy évben már fölkészíteni arra, hogy mi vár rájuk kint. Oké, de hát megint éveket késtünk. És itt párhuzamos társadalmak alakultak ki, ahol nincs vegyes házasság. Én mindig elmondom, hogy 10-20 évvel ezelőtt a német főorvos elvette a ápolónőt. Most szeretőnek elfogadja, nem teszi el, pénzházasodik pénzzel, mindenütt a világon. Megszűnt a keresztény-muzulmán vegyes házasság. 20 évvel ezelőtt ez napirenden volt, jelenleg ezrelékben érhető, és én rengeteget vagyok Németországban, és mindig elmondom, hogy az ott élő muzulmán férfi elfogadja a német nőt szeretőnek, töredékesen a feleségnek, de amikor igaziból nősülni akar, akkor hozat egy nőt a saját országából, mert neki szűzlány kell. Majd 5 év múlva kirúgja, és akkor egy más életet kezd. Tehát nem készültünk fel arra, hogy különböző kultúrák találkoznak. Utolsó megjegyzés. Éveken át részt vettem az evangélikus egyház világtalálkozói Hannover mellett, egy pici faluba úgy hívják, Ülömó. A 3 napos multikulti világtalálkozó második napjára mindig mindenkivel összeveszem. Nem működik sajnos a multikulti. Sajnos hozzáteszem. De a lényeg nem a sajnos, hanem mi nem működik. Tanár úr, lenne egy kérdése, itt a civilizáció közése. Minden napot már megéljük, vagy megélik az emberek ezt az ütközést. Vezethet ez globális konfrontációhoz, ez egyik dolog. A másik dolog a fehér ember arroganciája. Bocsánat, elnézést, bármi rossz számom. Tessék szerintem még egyszer mondani, én kérek elnézést. Annyit, hogy a civilizációk ütközése minden nap már megélhető Európában. Vezethet ez
globális konfliktushoz. Az egyik része a kérdésnek, másik a fehér ember arroganciája, a múlt, a közelmúlt és a jövő, és lehet-e ezt tulajdonképpen a fehér ember barbárságának nevezni? Köszönöm. Akkor még a másik kérdést összegyűjtjük, vagy? Akkor tessék még. Antti. Jó napot kívánok, szintén a tanár úrhoz. Hát mégis lehet egy kicsit lezárás is, hogy mit csinál most jelenleg 1,3 millió migráns Európában. És... Darab szerint várja a felső. Nem szerint. Hát körülbelül, hogy hány százalékára sikerült beilleszkedni, hány százaléka valódi mi vár ránk 2016-os évben, és minket ezt az alkúcsapást meg lehet ezt még csinálni. Köszönöm szépen. Oké, kezdem. Az egésznek a lényege. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt vannak. Márciusban választás lesz Szlovákiában. Ezt nem szeretném még egyszer elmondani, de szeretnék úgy visszajönni, hogy az a párt, amelyik mellett kiálltam, az parlamenti párt. Az önökön múlik. Az előző mindennek köszönöm szépen. A kérdésre, Huntington. Iszonyú nehéz az a kérdése, és tényleg kevés az időt, ezért vázlatot mondok. Két olyan ember van, aki megírta a jövőről a véleményét egyik polgármenti nagyhatalmi tündöklésért bukásra című könyv, egyetlen tanítom a diákjainak, nem akarok belemenni, másik Kissinger diplomácia. Én megszoktam azt, hogy bármit elintesznek írásba, a KK is csomót keresett, mert ne adjanak lenni olyat, ami nem igazán jó. A két könyv mindegyike zseniális 1500-tól 1945-ig. Amit 45-től írnak, az már zsurnalisztika és nem tudomány. És amit a két leghíresebb ember a jövőről ír, akkor egy kuk nem jön be. És itt jön számomra a probléma, hogy egy olyan világban élek, ahol a politikai gyakorlat megelőzi a politikai elméletet. Én mindig elmondtam azt minden fórumát eddig, hogy nagyon szeretem a németeket, különösen Ekon Bárt, aki a német biztonságpolitikai legnagyobb alakja. Mit mondta Bár, hogy a biztonság a múltban abszolút, a jelenben relatív, a jövőben kiszámíthatatlan. Tehát ha Kissinger és Kennedy semmit nem talál el abból, hogy mi lesz a világban, akkor szörnyű nehéz képelni. Huntington. Amikor Huntington kiadja a könyvét, és én nem magyarul olvastam, nem, ahogy írta, a civilizációk háborúja, egész világ elítélte, hogy lehet ilyen valóságot leírni, és 20 évvel később kiderült, hogy a Palinak igaza van. Brzezinskinek is van néhány tanulmánya, 20-30 évvel ezelőtt, és én most írok egy könyvet, egy elméleti könyvet, mert ez a könyv sztorytelene, ahol leírom azt, hogy Brzezinski a 70-es években, amit írt, az bejött. De ez a kisebbség és ez a ritkaság. Huntington könyve, hogy a civilizációk nem tudnak együtt élni, sajnos bejött és beigazolódott. A fehér ember arroganciája pedig, ha egyszer elolvassa, Fulbright ezt írta meg, hogy a fehér ember arroganciája, ez a könyv címe. Megszoktuk a történelemben azt, hogy mi mondjuk meg a tutit, elmegyünk mindenhova, okosabb vagyunk, stb. Mi a probléma? Ugye a fehér ember évszázadokon át kirabolta a világot, most visszaüt. De ez a fehér ember nem a közép- és kelet-európai fehér ember volt, hanem a nyugat-európai zárójel. Ez a nyugat-európai fehér ember azért kirabolta a közép- és kelet-európát is, csak ez a szörnyű nehéz szép lett, mert ezeket kimondani azért nem túl egyszerű. Második, a térséget kétszer a 20. században megpróbálták a nyugatot lefölözni. Az egyik a úgyhogy fasizmus, a másik az úgy kommunizmus. Egyik se jött be. Következő. A 20. század volt az úgynevezett rövid évszázad 1917-től 89-ig. Vegyük Magyarországot. Nekem a rendszerváltáskor volt 5 szomszédom, most van 7. Körülöttem fölbomlott Csehszlovákia, Jugoszlávia és a Szovjetunió. Mindegyik máshol, nem is akarok rátérni. Ha rászállt kb. 4000 forintot, ez 13 euró. Megírta a visszaemlékezését magyarul, és kiadták a Bush amerikai elnök, az idősebb. Én mindig elsőtöm, hogy a fiatalabb nem tud írni, szerintem beszélni sem, mert mindegy, ezt most nem akarom elsőtni. De az idősebb Bush írt egy könyvet az elnökségéről.
országonként kéne elemezni. Franciaország 10-12% a muzulmán. Nem tud beilleszkedni, hátránya van a munkaerőpiacon, az oktatásban, a szociális területeken. És egyre nagyobb része radikalizálódik. Egyszer merjük kimondani. A francia titkosszolgálat a világ egyik legjobbja, de a párizsi merényletet nem tudta állítani. A szatirikus katalóni merényletnél másnap bemutató televízióból levegőnek állt, hogy ezek a palikabajt maguknak keresték. Lehet szeretni vagy nem szeretni a muzulmánokat, de egy valláson nem kell humorizálni. Zárójel a katolikus egyház is többször feljelentette ezt a lapot. Minden vallást kigúnyoltak. Ha ő nem vallásos, ez a modern ügye, de ez nem lehet téma. A kommunizmus legszörnyű éveiben Magyarországon. A Ludas Makiban nem lehetett egyház elleni viccetet megjelentetni, mert ez nem korrekt. Tehát nem lehet ábrázolni a Mohamedet azzal, hogy akármit csinál, ha ez az ő vallásukba szállt. Neki mehetek az irodalom területén, neki mehetek a tudomány területén, de ez a válasz. Nagy-Britannia. Nagy-Britanniában döntően a bolygálatokról mennek be, mert Pakisztán, India teljesen más jellegű emberek, mint a fekete-afrikaiak. De azért mondjuk el, hogy Nagy-Britannia világ jelentős részét nem hatosította. Németország nem volt a gyarmatai az első világháborútól, mert elvették tőle, döntően törökök és afrikaiak mentek be, nem következett be az integráció. Mit mondanak el? 3 sikeres integráció történt ő alatta. 1. Integráltuk az NDK-t. Nem menjünk bele, én éveket tanítottam ki, nem így van. Másodszor integráltuk a Szovjetunióból bejött németeket. Igen, ezek jelentős része soha nem volt német, hamis papírokba jöttek, és hogy mennyire integrálták, nem akarok belemenni, ezek közül hány dolgozik ma is az orosz titkosszolgálatnak. Harmadik. Integráltuk, elnézést az ott élő 4 millió törököt. Én nem így látom. Én mindig elmondom, itt is elmondtam, a törökök döntő része nem felel meg a Merkeli 3 kritériumnak. Mi ez a kritérium? Beszéljen jó németül, nem tud. Tartsa be a német jogszabályokat, függjön rá és adózol. Nem hajlandó. Erdogan elment Németországba, és a törökök előtt azt mondta, azt vár, hogy itt is törökök legyetek. Hát, ha mi Merkelénybe vagyunk, párosnak maradunk ki a török államfőt, újra idézem Bismarckot, de nem ez történt. Tehát ez a válaszom. A volt szocialista országokban muzulmán arány minimális. Magyarországon 30-valány ezer muzulmán él ki, akik nálunk végezték az egyetemet, döntő részben, nálunk nősültek, jól élnek és a felső középosztályhoz tartoznak. Lehetek köztük terrorista, a Jóisten se tudja, reméljük, hogy nem. Tehát nincs olyan erő, ez a lakosság ezrelétben mérhető része, százalékban 0,3%. Más, mint a német-francia belga arány. A legtöbb migráns arányaiba Belgiumban él. A legkomolyabb problémákat elnök úr utalta a brüsszeli helyzetbe, ott látjuk. És a rendőrség a párizsi merényletig nem mert fölépni ellenük. Ezt is el kell mondani. De nagyon sok helyen Európában új helyzet van, főleg a skandináv térségben, ahol szeretettel várták a migránsokat, és kiderült, hogy a migránsok jelentős része nem akar integrálódni, és lemondták a következtetést, hogy nincs rájuk szükség. Utolsó példa. Először fordult elő, hogy a családdal tavaly elmentünk hajókázni. Elmentünk 1 hétre a Norvég fjordokba, nem mondom el melyik irodával van az a reklám helye. Budapestről oda 8 nap fjord, olimpikét haza 1000 euró. Ez nem akkora pénztár, csodás volt. Norvégiában a norvégok örjöttek, hogy képzeljük el, napi 10-12 migráns átjön, ez nyáron volt, Oroszországból. Mondtam, hogy tényleg síróbölcsöt kapok, napi 10-12 ember, hát ez szörnyű. De kicsit belegondoltam a következőbe. Norvégiában évi 10-12 nap van, amikor süt a nap. A norvégok jelentős része depressziós, és ha van ideje, elmegy közel-keletre, Tájföldre, bárhova, ahol meleg van, stb. Mi lesz azon az afrikaival, aki havi egyszer látja a napot? Második. Norvégiában baromi jól lehet keresni, sokkal magasabb keresetet, mint Németországban. De az árat is. Tehát amíg keresek jó, de ha laknom kell, táplálkoznom kell, ruhát kell venni, akkor önkéntes leszek. Tehát nagyon egészségre, nagyon furcsa helyzetek vannak. Ez a helyzet ma, és Európának az a véleménye, hogy nem kérek a migránsokból, pont.
mivel is több kérdés, még egyszer, március szavazás, sok sikert nem mondogátok többször. Előbb-utóbb kérem a felvételen a pártra, és akik kérem Kölgyándor itt van 40 év alatt a föld körül, nagyon szívesen dedikálok. Köszönöm szépen, elnök úr! Tisztelt jelenlévők, azt hiszem, hogy egy nagyon tartalmas 2 óra van mögöttünk, és olyan sok gondolatot hallgattuk meg, amit érdemes tovább gondolni még otthon. Engedjék meg, hogy így a végére nagyon-nagyon nagy tisztelettel megköszönjem kedves vendégeinknek, Nógrádi György biztonságpolitikai szakértőnek és Berényi József elnök úrnak, hogy eljöttek közénk. Tanár úrnak külön köszönjük a pusztítást, proféta szóljon önből ebben a témában, és nagyon szépen köszönöm az MKB ifjúsági helyi szervezetének a szervezési munkálatokat, a segítséget, és önöknek, hogy eljöttek, itt voltak, remélem sok hasznos információval mennek haza, és jól érezték magukat. Köszönjük szépen, jó éjszakát kívánok!